Bognár Tiborunk. Synergy 4. Azt mondja, itt egy Gábor. Még egy Gábor. Az meg a Gyémény Gyuri. Tessék. B. Gábor kajár... Milyen? Bognár Tibor kajártét. Tibikém, szóljál, ha mész, mert lemerül az elemem, jó? Mondjad? Szóljál, ha mész, mert lemerül az elem, jó? Megint? Fölkészültél megint? Föl. Persze, az vicc volt, mert tele van az elem, csak azért. Te tudod, te vagy a pilóta. Így fönt honnan lettem, ha rákeresek. Igen, a biba fogy. Veszem. A bunkó vagy Robi. Tudod, elhízott öreg. Az meg. Ne rögtessé magad, ezek a kezek. Én ilyen bunkó oktatót nem láttam. Ezt kivágom. Ezt is veszem. Meg ennyire köcsög legyen valaki. Csak egy De ilyeneket kell mondani győri ahhoz, hogy oktató lehet ilyen. ne kerüljön fel az ember a mezre. Na jó van gyerekek, én pisi, azt én elhúzok. Hova? Haza? Visszacsomagolsz? Tessék, Tibor már bekapcsolva a jóját és ráélődik. Ezt egyszerűen kellene csinálni. Tessék, végre egy ember, aki repül. Megmondjuk a fiatal embert, hogy oda. Nem szinte nem ezt kéne találni. Micsoda? Látod? Nem direkt csinálni mindenféle. Jó rég volt. Jó rég, aha. De szedsz szépen? Mhm. Jó. Te jössz utána. Jó. Már csak jusson ki, aha. De az jó, hát ez még jó lett volna. Józsás már teljesen úgy néz ki, hogy simán. Elveszett valami? Mit keresel? Amikor volt itt egy drót darab, és a gyorsítómat hekkeljük, és az most jól jönne. De aki megtalálta, az jó messzire elhajította, amiben igaza volt, mert én is azt csináltam volna. Erősz rossz. Az a két emelés, hogy megdögtök. Azért keresek, hogy fog keresni az Erhard Gábor téged, és beülő a képbe. Még meleg. Megadtam a számodat, mert utólagosan Vérhegy. Jó. Hát a páran elmentek tábra, de ilyen pörkös erősesek, most nyugodtabb egyébként. Gyere már! Valaki! Engedd el, végezd meg! Jó, menjél! Valaki, futás! Előre, ez az. Jó. Tessék és eltosta, akkor ügyes. Kicsit jobbra menjünk, jobbra egy picit, jobbra, dőljél jobbra és húzd a jobb féket, fel a bal fék. Fel a bal fék ilyenkor. Ez az. Gyere kicsit jobbra, jobbra, jobbra.
Finoman, csak finoman. Balra fordulunk, balra, balra, balra. Balra fordulunk. Balra, balra, még balra. Piciket mozgassál féken, nem kell, szép, ügyesen húzza. Jó kis árnyének. Szépen startoltál. Szépen startoltál. Kicsit jobbra, megyünk vissza jobbra, jobbra. Menjünk kifelé leszállni, mert nagyon elsüllyedtél és el van punnyadva az idő, jó? Kicsit szépen dőljél balra és balra fordul. Balra fordulj ügyesen, ez az, teljesen. Maradj az út fölött és menjél az út fölött. Balra még, balra még. Balra, balra. Fordulj már balra, Isten áldjon meg, balra. Hát az, menjél az úttal. Azaz, hagyjad, mindjárt átesik, ez az, jó. Megyünk előre, kifelé, így ügyesen. Nyugodtan, nem ráncigálj. Szerintem nyugodtan szedd össze, nehogy az legyen, hogy belerongyol. Nyugodtan mindjárt átesik rajta. Ez az, bebólint, pici fék ilyenkor. Összehúzom, ha visszaszállva, mert seggyel lejönnek. Szépen menjél az út fölé. De. Ráfordul. Rá. Ráfordul, visszafogoljon. Jó, le is punnyad mindenki, figyelj. Na látod, szörös a kipsön, látod? Egész szépen elstartom. Maradj az út fölött nyugodtan csak, jó? Mikor már majdnem leér a lábad, akkor üljél ki előre a beülőből, lógjál ki előre. Finoman, ne ráncigáld, ügyesen. Út fölött marad, út fölött egy kicsit emelget. Finoman, nyugodtan. Finoman, kicsit jobb, kicsit jobb, pici jobb.